Imádok enni. Ilyen gyönyörű. A kenyér, pirítani lehet, vágni lehet, mindent lehet vele csinálni. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges étellel, élettel, házon kívül és belül. Kimérjük a 240 g kinoát. Kicsit több lett, nem baj. Közben elmondom, hogy ez a kenyér, ami isteni illatú, ilyen gyönyörű szép nagyra megnőtt. Várjál, hozom. Ilyen szép nagyra megnőtt. Így látod? Így. Szóval szép nagyra megnőtt. Isteni az illata, de ezt már mondtam, vegán, gluténmentes, cukormentes, mindenmentes, és még zsíradékmentes is, mert ugye ez nekünk fontos, ez szerint a rendszer szerint, hogy és ez így készült el, ilyen gyönyörű. A kenyér, pirítani lehet, vágni lehet, mindent lehet vele csinálni. Beáztattam vízbe, már is látszik, hogy milyen piszkos, és még fogom hagyni egy jó darabig, és akkor lehet majd látni, hogy mennyire bepiszkolódik. Még egyszer le fogom cserélni rajta a vizet, és amikor már tiszta, akkor fogjuk felhasználni. Ez azért is jó, mert a közben kicsit puhul a quinoa, és sokkal könnyebb lesz megturmixolni. Nekem ugyan nagy teljesítményű a turmixom, de ma már azért elég jó turmix gépeket lehet kapni, úgyhogy de azért ez is segít neki. Úgyhogy ezt most hagyjuk állni, cseréljük, míg tiszta nem lesz a víz, addig cserélgetjük rajta és hagyjuk ázni. Második áztatóvíz, most már ez egy kicsit tisztább, de még mindig nem az igazi. Most már a többedik mosásnál, átöblítésnél látjuk, hogy ilyen szép a víz, ezt még majd egyszer le fogom öblíteni, de most ezt hagyom is. Ennél a sütőpornál az a lényeg, hogy gluténmentes és foszfátmentes legyen, és ebből egy egész zacskót fel fogunk használni. Amúgy általában nem szoktunk, de mivel ez egy elég sűrű tészta, ezért kell bele a kakaó, hogy idézőjelbe kakaó, kell bele a hatóanyag, hogy felfújja itt a levegőt, vigyen bele, és megemelje a tésztánkat. Egyébként ez nem reklám. Én is fizettem érte. Kell hozzá 400 ml víz, egyébként ki lesz írva ide a pontos recept, de azért elmondom, ugye most már be van áztatva többször a quinoa, mindjárt megfogjuk ezzel a kettőt, össze fogjuk turmixolni. Nekem van egy lisztkeverékem, de használhatsz bármit. Elsőre szablisztből használtam, azzal is jó volt, aztán köles liszttel használtam, csináltam, abból is tökéletesen jó volt, viszont van egy speciális lisztkeverékem, ezt én kísérletezgetem ki, úgyhogy ezt is be fogjuk fényképezni, hogy miből van az én lisztkeverékem 1 kilóra nézve. Én ezt fogom használni, de te használd azt, ami neked otthon van, és amit szeretnél, lehetőleg gluténmentes álgabonából van. Tehát víz, ez a kettő össze fog mindjárt turmixolódik, jól megszeretgetik egymást, ezáltal jól összebújnak egymással, akkor utána pedig belerakjuk a lisztet, sót, és mindjárt mutatom a többit. Itt van az elegyünk, összeturmixoltam most vágom fel a sütőport, a quinoát és a vizet összeturmixoltam, most hozok egy habverőt, beleöntöm az egész tasak sütőport, ami nem kevés, de kell bele. És ez egy ilyen híg történet, most mindjárt belerakjuk a sót, ha édesen szeretnéd, lehet édesíteni, ha sósan, fűszeresen lehet azt is beletenni, én most egy kis hagymát, újhagymának a végét fogom belerakni, mert mindent igyekszem felhasználni. A sütőforma már ki van bélelve, természetesen ez is egy újrahasznosított papír, mert azért már használtuk, attól még nem lesz baja. Akkor jön bele a só, lehet bele köménymagot rakni, ugye ez most kenyér lesz, mivel ilyen nagy mennyiség, mindjárt belerakjuk még már lehet látni, hogy szépen habzik, és mindjárt belerakjuk a többi lisztet is. Jó sűrű, de még folyós állagot kell kapni, és én kömény magot fogok belerakni. Így. A fűszerkömény nagyon jó a pocakra, úgyhogy az ilyen gyógyhatású fűszereket, növényeket előszeretettel használunk. Ugye ez minden Anthony William tanításai szerint van, de ugye a
nagymamáink is tudták, hogy a pocakra kömény teát, meg köménymagos vizet kell inni, úgyhogy egyébként megmutatom. Körülbelül 240, de ugye nem tudom pontosan, mert ugye kicsit mindig más. Ez is egy kicsit több lesz, de nem számít. 240 volt a kinoa is. Ez megy vissza, ezt zárjuk be, összekeverjük. Kicsit nagyobb edényt is használhattam volna, de most már nem fogom átvariálni. Isteni finom a kenyér, ez most mind sós. Extra tipp, én, amit szoktam csinálni, hát nem igazán legális, de ez nem szokott engem visszatartani. Lidlibe meg az Aldiban ilyen helyeken, amikor vásárolok, akkor felszoktam szeleteltetni a géppel. Úgyhogy az nagyon szép kis szeleteket csinál, és most, hogy rátaláltam végre erre a kenyérmetódusra, így le tudom fagyasztani, és bármikor tudok elővenni. Apropó fogyasztás, még egy ilyen tapasztalati tipp, vagy trükk. Én úgy szoktam lefagyasztani, hogy az első időben meg szoktam mozgatni, amíg át nem fogy annyira, hogy nem fogy össze, és utána akkor gyakorlatilag szeletekben van a mélyhűtőben a kenyér, bármennyit elő tudok venni. Nem kell közé papírt rakni, hanem akár egy papírzacskóba fogom, és fél óránként átmozgatom. Jó, és akkor ezt most gyorsan átaplikáljuk ide. Éppen így belerakjuk. Aztán majd jól elegyengetem. Majd mindjárt jó lesz ez. Én nem szeretek semmit se benne hagyni az edénybe, úgyhogy ilyen spatulával szoktam beleaplikálni. És szeretem, amikor az edényben nem marad semmi, amit persze kimosnánk bele a mosdóba, de ezt nem tesszük. Nagyon fontos, az elején nem szabad kihagyni, nem csak a piszkossága miatt a magoknak az átmosás, hanem a kinoa, a köles, ezeknek szaponin tartalma van, és ad egy keserű ízt. A kinoa kevésbé, de a köles nagyon, úgyhogy ne próbáljátok ki, én kipróbáltam. Már többször, hogy nem kell ezt, csak gyorsan átöblítettem, nem eléggé. Nagyon nem tudtam, hogy mit csináljak avval, hogy keserű az íze, úgyhogy mindenféle fűszert bevetettem. Na, hát itt van egy szép kis kenyérke, tészta, alapanyag, és akkor mindjárt berakjuk. Még pár információ a kenyérről. Én 1 óráig 165 fokon sütöm airfryerbe, tehát az nem melegít elő, úgyhogy rögtön be lehet tenni. Azért teszem ezt, hogy szép lassan süljön meg, legyen ideje felemelkedni, és amikor már végzett a sütő, megnézem késpróbával, csak kimondom, hogy nem tapad-e a késre a belseje, tehát jól megsült, és ha igen, gyorsan visszateszem a melegbe, de már csak a sütőpapírral, vagy csak rácsra, és hagyom, icipici rést hagyok, és szépen lassan hagyom kihűlni, hogy ne fázzon meg. Kérlek, ha még nem tetted meg, akkor lájkold a videót, meg iratkozz fel, ebben támogatva a munkámat és a csatornát, illetve ebben te is hamarabb kapod meg a videókat. Köszönöm! Sziasztok! Kriszti voltam! Csodálatos napon, csodálatos kenyérrel, fogyasszátok szeretettel, teljes mértékig illeszkedik ebbe a rendszerbe, ebben ilyen kenyeret eszünk, és egyre jobban vagyunk, egyre gyógyulunk, és ez saját tapasztalat, és fogyunk is, ami egy nagyon pozitív mellékhatás addig, ameddig persze muszáj, vagy nem muszáj, ameddig szeretnénk, de a test okos, és tudja, hogyha jól van táplálva, akkor beáll a neki megfelelőre. Puszi! Kriszti voltam, az életfűszeres!